A vadongyöngye nevű készítményről fogok most néhány ismeretet átadni önöknek. A vadongyöngye készítmény összetevőit az erdélyi havasokban gyűjtettük, az erdélyi havasok méhészeteinek legjavát és az erdőben vadon termő bogyós gyümölcsök, gyógygombák és friss hajtásügyek életerejét hozza el ez a készítmény önöknek. Az erdélyi havasok Európa legkülönlegesebb, legnagyobb, még érintetlen eredeti természeti környezete. Az itt szedett gyümölcsök, növények és hajtásügyek vadon szedett kategóriába tartoznak. Ez a kategória, ez a mai világban szinte elérhetetlen. Az egyes összetevőket sok esetben a tengerszint feletti 1800 méteres magasság vagy afölött gyűjtettük. Ez ökológiailag nagyon tiszta termőhely, és a klíma és a mikrokörnyezet egyedülálló beltartalmat biztosít. Az erdőben termő növények évszázadok alatt az erdő azon részein váltak honossá, ahol számukra a talajviszonyok, a fényviszonyok és a klimatikus viszonyok a legmegfelelőbbek. Ezért különbözik a vadon szedett gyümölcs egy termesztett gyümölcstől, ugyanis az erdőben mindig ott található egy bizonyos növényfajta, ahol számára a körülmények évszázadok alatt a legjobbnak bizonyultak, és így módon a beltartalom is a legjobb. A termék összetevőinek 51%-a méhészeti jellegű. A számunkra begyűjtést végző méhészet, ez vándorméhészet jellegű méhészet, ez főleg Torockó-Szentgyörgy, Kisbánya és a Jára völgy hegyei között működik ez a méhészet. Itt fenyőharmatmézet és méh kenyeret gyűjtettünk ezen méhészet segítségével. Általában a kaptárok 1200 méteres tengerszint feletti magasságon vagy afölött vannak kitéve. A termék összetevőinek másik része növényi összetevőket tartalmaz, egyrészről erdei gyümölcsöket, mint például a szamóca, a vörösáfonya, a homoktövis, a csipkebogyó, a kökény, a som, a feketebodza, valamint rügykivonatokat is, amelyek a készítménynek úgynevezett gemmoterápiás, rügyterápiás alkotói. Ezek nagy része is ebből a térségből került begyűjtésre, a fekete áfonya pedig, amely a termékben található, az a nyugati Kárpátok legszebb részéről, Pádis legmagasabb területéről 1800 méter körüli magasságról került begyűjtésre. A termék minősége szempontjából fontos, hogy a vadon szedett növények, gyümölcsök minél magasabbról legyenek begyűjtve, mert ezen gyümölcsök érése során a magasságból kifolyólag a hőingadozás, az ultraéboly sugárzásnak a magasabb értéke nagyon nagy mértékben befolyásolja a növénynek a beltartalmát, így akár a flavonoidok 5-szörös beltartalma is elérhető a tengerszinten vagy a 6-800 méter magasan termett gyümölcsökhöz képest. A termékben található további összetevők a gyógygombák. A gyógygombák is erdeigyűjtésből származnak, nem használunk gombafarmokon termesztett növekedésfokozó mesterséges tápoldatokkal nevelt gombákat. Néhány szót a termék méhészeti alkotó elemeiről. Az egyik legfontosabb alkotóeleme az a harmatméz, vagy más néven mézharmatméz, vagy fenyőméz. Ez nagyon különleges mézfajta, ugyanis a fenyőfélék nem tartoznak a mézelő fafajok közé. A fenyőféléken élősködő kérek, tetvek által kiválasztott cukortartalmú mézharmat, ez vastag réteget képez a tűleveleken, és nyár végén, amikor már nincsen virágzás, ezt nyalogatják fel a méhek. Az ebből készülő mézet nevezzük mézharmatméznek vagy harmatméznek, főleg a jegenyefenyőről és a lucfenyőről származik a legjobb ízű és a legjobb összetételű harmatméz. A harmatméz az ásványanyagokban nagyon gazdag, az édes ízért felelős cukrok mellett szerves savakat, vitaminokat, virágport tartalmaz, és egyéb olyan anyagokat is, amelynek gyulladásgátló hatása van. Főleg fertőtlenítő, vizelethajtó és gyulladásgátló hatással rendelkezik, mint élettani hatása a harmatméz. A másik méhészeti összetevő a méhkenyér. A méhkenyeret a dolgozók készítik a méhek lárváinak a táplálására. Az így kapott tápláló csemege minden eszenciális aminosavat tartalmaz, vitaminokban nagyon gazdag, különösen K-vitamin és enzim tartalma jelentős. Könnyen emészthető formában tartalmaz vasat, magnéziumot és cinket is. A méhkenyér erjesztése, ugyanis ezt a méhek egy erjesztéses módszerrel készítik, ez körülbelül 90 napig tart a kaptárban. Emberi fogyasztás esetén elsősorban a beleket és a gyomrot és az emésztési folyamatokat támogatja.
A méhpempőt senkinek nem kell bemutatni. Ez a méhek garat-mirigyében termelődő fehéres tejszerű, savanykás, szúrós illatú anyag kizárólag a méh királynő táplálására szolgál, több mint 150 biológiailag aktív vegyületet tartalmaz, többek között fehérjéket, A-vitamint, B-vitamint, C-vitamint, D-vitamint, E-vitamint, K és H és P-vitaminokat, ezen kívül ásványanyagokat, nyomelemeket, és rendkívül sok jótékony hatása ismert, sok esetben legyengült szervezetek erősítésére, feltáplálására alkalmazták nagyon nagy sikerrel. A méhpempőnek a úgynevezett férfi megfelelője az apilarnil, amely a herék táplálására szolgál, azon méhek táplálására, amelyek megtermékenyítik a méh királynőt. Ezzel kapcsolatban kevesebb kutatás ismert, főleg romániai és japán, illetve kínai kutatók jeleskedtek az apilarnil élettani hatásainak a megfejtésében. A méhészeti alkotóelemek közül talán a propolis a legismertebb. A propolishoz használt nedveket, a méhek és gyantákat ezeket a fák rügyeiről, fiatal ágairól és levélnyeleiről gyűjtik. Az ezekből készült ragacsos, sárgásbarna, kellemes illatú anyagot a méhek valójában a betolakodó baktériumok és egyéb kórokozók elleni védekezéshez használják, és ezzel tömítik el a kaptárokat. Gondoljuk el, hogy egy kaptárban egy fertőzéshez milyen végzetes lehet. A propolis ezt akadályozza meg, és valójában az emberi szervezetben is ezt hivatott megakadályozni. A különböző kórokozók behatolásával szemben véd bennünket. A méhészeti alkotókon túl, mint ahogy említettem, a termék 49%-át, tehát közel felét növényi alkotóelemek képezik. A bogyós gyümölcsöket senkinek nem kell bemutatni, mint az áfonya, a som, vagy például a csipkebogyó, meg a kökény, fekete bodza. Ezeknek is jelentős élettani hatása van, de elsősorban azokról a növényekről szeretnék beszélni, amelyek kevésbé ismertek. Egyike ezeknek a homoktövis, amelynek a lédús, húsos, narancsszínű termése augusztusban érik, és nagyon magas a C-vitamin tartalma. A C-vitaminon kívül B és E-vitamin tartalmaz, és antioxidáns hatású karotinoidokat és flavonoidokat is. A magjának a zsíros olajában jelentős mennyiségű tokoferol található, és a homoktövis olaja egyik legjellemzőbb élettani hatása az antioxidáns hatás, illetve a sugárvédő hatás. A vadongyöngyében is található goji berry. Ez a goji berry ez nem a Himalája fennsíkon termett, hanem Erdélyben, a hegyek között, mint ahogy erről több esetben beszéltünk, és közismert. A goji a számos helyen megterem a világon. Az egyik termőhelye, legismertebb termőhelye Kína, de például Erdély hegyei között is őshonos, és ottani gyűjtésből származik az a goji, amely a termékben található. A ginkgo bilobáról valószínűleg többen hallottak, és ez ismert keringésjavító anyag, és akár a gyógyszeriparban is használják. Az európai gyógyszerkönyvben és a magyar gyógyszerkönyvben is megtalálható. Főbb hatóanyagai a diterpén és szeszkviterpén, laktonok, flavonoidok, biflavonok és proantocianidinek. Főként kivonatok formájában alkalmazzák. A ginkgo bilobáról közismert, hogy növeli az agy oxigénhiánnyal szembeni toleranciáját, védi az agyszövetet, javítja az agynak a keringését, és a gondolkodást, az asszociációt segíti. A fahéj nem csak fűszerként szerepel ebben a termékben, hanem az élettani hatásai miatt is, és az élettani hatásai is ismertek és jelentősek. A fahéj Srí Lankán honos elsősorban, de Jáván, Szumátrán és Dél-Amerika egyes országaiban is termesztik. Ebbe a termékbe az emésztésserkentő hatása miatt és a vércukorszintet, a stabil vércukorszintet segítő hatása miatt került bele. Egyébként ismert még gombaellenes, antibakteriális hatása is, és az illó olaja inhalálva is, a fahéjnek az illó olaja inhalálva is jótékony hatással rendelkezik. A gyömbér Dél-Kelet-Ázsiában honos növény, főként Indiában és Kínában termesztik. A gyökér törzsét használják fűszernövényként, és az élettani hatása is jelentősek.
Főleg emésztőrendszerre gyakorolt kedvező hatása ismert, de legújabb kutatások például a tumorellenes hatását is vizsgálták. A növényi alkotóelemek közül kiemelném a rügyeket, a rügykivonatokat. Minden egyes rügykivonatról nyilván nem tudunk most beszélni, de összességében a gemmoterápia, mint tudományág, ez már évtizedek óta ismert, és dr. Paul Henry nevéhez fűződik, aki egy belga orvos volt, és 1988-ban halt meg. Ő alkalmazta először a rügyterápiát, a gemmoterápiát különböző szövetek, sejtek, szerveknek az aktiválására, regenerálására. Ezek a rügykivonatok, amelyek a termékben találhatóak, a szervezetbe jutva a sejtek regenerációját és az egyes szerveket alkotó sejteknek a megújulását segítik. Végül a növényi alkotóelemek közül a gombákról szeretnék néhány szót ejteni. Talán a legismertebb gyógygomba a pecsétviaszgomba, vagy latinul Ganoderma lucidum. Ezt már a világ legrégebbi gyógyszerkönyve, amelyet a második században, időszámításunk előtti második században írtak, a Shennon gyógynövénykönyvében is megemlítik és említésre kerül. A hagyományos kínai orvoslásban széles körben használják, de a nyugati orvoslás is elismeri a jótékony hatását. Ezen gombának az élettani hatásai döntően egyrészt az immunrendszerre vonatkoznak, itt az 1,3-1,4 bétaglükánoknak köszönhetők, és ezek speciális gombapoliszaharidok. Másrésztről pedig kimutatták szintén az immunrendszeren keresztül tumorellenes hatását és jótékony hatását figyelték meg más anyagcserebetegségek esetén is például, vagy a tumorellenes hatás mellett a kemoterápia és a sugárkezelés káros mellékhatásait, enyhítő hatását is igyekeznek kihasználni mind a keleti, mind a nyugati orvoslásban. Egy másik érdekes gomba, amely a termékben található, a mandula gomba, ez kevésbé ismert, Agaricus blazei a latin neve. Az élettani hatásai közül, mivel ez is tartalmaz aktív poliszaharidokat, nyilván az immunmoduláns hatása az egyik legjelentősebb, de megfigyelték a koleszterin és vércukorszint csökkentő hatását, és bizonyos allergiás tünetekre gyakorolt kedvező hatását is leírták. Ezen kívül tartalmaz májat segítő, májvédő anyagokat is. A termék összetevői, mind a 34 összetevő, amelyikről nyilván nem beszélhettünk ennyire részletesen, egymás hatását szinergikusan segítik, és összességében egy nagyon különleges és a sejteket, szöveteket energetizáló, regeneráló hatást fejtenek ki a szervezetben.